Megosztom a képernyőt. És akkor... Bocsánat, megosztom a képernyőt, mint mondtam. És akkor... És akkor belevágunk. Íme a képernyő. Itt van. Tehát... Itt fejeztük be múltkor, most ez a WAV jön, ugye még mindig a téma most a libun, vagyis amikor így felhevítjük az edényt, nem most nem a forrázásról van szó, hanem amikor felhevítjük, és van annak két változat, amikor egy erősebb, meg egy enyhébb változat. Amikor parázsal felhevít az edényt, annyira, hogy pattogzanak a szikrák, és amikor az erény megérkezik erre a szintre, erre a hőfokra, akkor minden benne levő íz eltávozik belőle. Eshalibun, ennek a felhevítésnek a tüze, belülről kell, hogy érje az edényt. Ugye persze ezt nem minden edény bírja ki, de hát most olyan edényekről van szó, amit amúgy is csak tűzön használunk. Tehát azon az belső oldalon kell lenni ennek a parázsnak, mondjuk manapság nem parázsra, hanem ilyen gázlánggal csinálják. Belső oldalon kell lenni, ahol az étel szokott lenni, és hogyha hogyha valaki ezt kívülről, a külső oldalról csinálná ugyanezt, akkor legyen bár el is érhet a megfelelő hőfokra az edény, akkor is, tehát arra a hőfokra, hogy szikrák pattogzanak belőle, de ez nem megfelelő. És valaki azt mondja, hogy a fémedények esetében hogyha piros, tehát pirosan kell ízzania, ne szed kolam a tehet a domába, dás molla libun, afim libun szimvachoc. Tehát nem az, hogy feltétlenül el kell erre a szintre jutni, hogy piros legyen, de azt mondja, van olyan vélemény, aki szerint a kívülről csinálod, a külső oldaláról, és felláthatsz, hogy felhevült pirosan hevül már, akkor biztos, hogy az elég. Mert akkor már látjuk, hogy az egész és tűzmeleg, úgyhogy már nem kell, hogy külön. Szóval az egész minden, aminek ki kellett jönni belőle, az kijön belőle. Vagy Dainis Trafkol, második belőle, minden kiégett belőle, ami csak lehet. Nagyon nehéz olyan szinten fölhevíteni az edényeket, hogy a szikrák pattogzanak belőle, pláne manapság, mert sok olyan edény, amiket mi használunk, tönkre megy, az is, amit előbb említettem, tönkre megy még mielőtt eljutna erre a szintre. Úgyhogy tényleg ez igazából nem minden lehet megcsinálni. A helyben hol magam szerint libun hamul. Tehát minden esetben, amikor ilyen erős szintű hevítés a szükséges, az edény kikasarolása céljából, forduljunk egy tapasztalt rabbihoz, aki ért ehhez, és már tényleg van ebben a konkrét témában tapasztalata, hogy megkérdezzük, hogy ki lehet ehhez kaserolni, és hogyan. Mert ugye nem fogja azt akarni, hogy tönkre menjen az edényünk, annak nincs értelme. Úgyhogy meg fogja mondani, hogy hogyan lehet kikaserolni. Hát persze, hogyha most tréfli, akkor úgyse tudjuk használni, de hogyha mondjuk például Pészakról van szó, és mondjuk Pészakra akarnánk kikasarolni, akkor legfeljebb azt mondja a rabbi, hogy inkább ezt nem fogod tudni használni, ha várjál továbbra is, várd ki a Pészak utáni időszakot, és majd akkor használd. De lehet, hogy ki lehet kasarolni, csak akkor meg fogja pontosan mondani, hogy hogyan, mi a technikája a dolognak. Kolsebb alá,
iszol be derekszilelve fiam, minden olyan dolog, ami sütés, tonston sütés, vagy tepsiben sütés, valamilyen fajta sütés által nyerte ízt, még ha amikor magába vette az ízt, csak olyan szinten volt meleg az az edény, hogy éppen, hogy az a színnek számít, hogy hozzáérünk, elrátjuk a kezünket, ami mondjuk 40, ha valahány, vagy 50 fok. De amikor kikaseroljuk, és a sütésre használtuk, akkor nem lesz elég csak ilyen szinte fölhevíteni, hogy mondjuk 50 fokra, hanem, ahogy mondtuk, ezt olyan szintre kell felhevíteni, hogy a sziklák pattogzanak ki belőle. Bár ugye volt olyan, miről szó korábban, hogy mindig a kikaserolás során olyan módon kell felhevíteni az edényt, ahogy használtuk, de itt mégis, hogyha csak mondjuk csak 50 fokig, ha 50 fokon melegítettél benne valamit, most mégis az nem lesz elég, hogyha sütöttél benne valamit. Tehát például rátettél egy mondjuk, teszem azt, 50 fokos rántott csirkét egy teljes edényre, akkor, és ott volt, hát mondjuk, vagy inkább nem mondok példát, de mondjuk fel vagy elkezdte, mondjuk mégiscsak egy teljes edénybe betetted a rántott húst, és akkor elkezdted felmelegíteni, bejutottad alatt a tüzet, és még nem ütött el 100 fokig, csak mondjuk 50 fokig, és akkor kaptál észbe, és akkor leveszed a tűzről, és ezt most ki kell kaserolni ezt a serpenyőt, akkor fel kell majd hevíteni mégiscsak olyan szinten, hogy ahogy ezt előbb mondtuk, hogy patogzanak ki belőle a szikrák. Tehát, ugye ezt már mondtuk, hogy csak ha sütöttünk valamiben, vagy sütöttünk valamivel, vagy sütöttünk, kisütöttünk valamin valamit, csak akkor kell így felhevíteni, ahogy ezt most tanuljuk. Bocsánat, csak akkor, hogyha balái szúr, csak olyan esetben kell ez, amikor a sütés által egy tiltott ízt vett magába. Tehát tréfli ízt, mondjuk kevert húsos teljes ízt, vagy más tréfli ízt vett magába. De hogyha megengedett ízt vett magába az edény, akkor nem kell így felhevíteni. Ha nem elég lesz, kiforrázni az edény. Még akkor is, hogyha sütöttünk benne. Tehát például... Bocs, mi az, hogy megengedett tíz? Hát pont most mindjárt itt van a példa, most a következő mondatban, hogy egy serpenyőben hús sütöttél ki, vagy egy nyáson hús sütöttél, és eddig nem volt benne tej, szóval csak teljesen kóser volt. Szóval úgy olyan értelme megengedett, tehát kóser magyarul, kasert. Kóser. Tehát sima kóser tettél rá. Eleve mondjuk vettél egy magadnak egy serpenyőt, és úgy tervezted, hogy abban csak párve edény ételeket fogsz csinálni, és elfelejtetted, és most mégis hús sütöttél benne, vagy rajta. Tehát nem, nincs semmiféle tréfíze. Most vissza akarod változtatni mondjuk párvévé, vagy esetleg azt tervezhet, hogy ez egy teljes edény lesz, de még nem volt teljes, és most teljessé akarod változtatni, akkor nincs arra szükség, hogy felhevítsük olyan módon, amit most tanultunk, hanem elég lesz vízzel, forró vízzel kikaserolni, kiforrázni belőle a bevett húsízt. Erről már tanultunk, hogy az hogyan kell csinálni, arról már korábban volt szó, az mind föl van véve. Mikha, bocs, de akkor is, ha mondjuk sütőbe raktam bele a tepsit hússal? Igen, ha sütőt be... Az mondjuk az több, mint 100 fok. Igen. Igen. Csak az most ebbe a bekezésbe csak annyit mondod, hogy ha egy kóser hús sütöttél, szóval semmiféle tréfli dologról most nincs szó, csak arról van szó, hogy ezt a kóser húsos tepsit
ami akár 100 fokon, vagy akárhány fokon sütöttél benne, meg akarod változtatni valamiért teljesre, vagy nem akarod, hogy továbbra húsos legyen, akkor nem kell felhívítani lángszóróval, csak elég lesz egy forró víz, egy fazékban forró vízbe belehelyezni. Mikor, igen. Bocs, mikor voltam a mesgiák kurszon, mi az a kursz? Tanfolyam. Tanfolyam, igen. Erre azt mondta ott a tanár, fel kell tenni az edényt a tűzre, igen, teletenni vízzel, igen, és addig felporosítani, amíg az oldalán kifolyik. Igen. És akkor kóser lesz. Igen, vagy igen. Párbe vagy. Igen, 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 igen. Szóval igen, ez a korábbi fejezetekben volt erről az, hogy pontosan hogyan, és vannak esetek, amikor nem is kell, hogy égjen alatta a tűz, attól függ, hogy milyen módon nyelt magába. Ebben az esetben, hogy most mondtunk, hogy benne sütötted ki a húst, akkor biztos, hogy égni kell alatta a tűznek, de nem kell lángszórót használni ilyen esetben. De hogyha valaki tevesztéket sütött a serpenyőjében, akkor azt a tevesztékes ízt a serpenyőből mondjuk ilyen lángszóról vagy a parázssal kell eltávolítani, és nem lesz elég kiforrázni vízzel. Hogyha se klispasszeli, se enobenyomó, hogyha van egy olyan húsos edény, aminél már 24 óra eltelt a hús használata óta, a húsos sütés óta, és most utána benne valaki mondjuk rántott sajtot sütött ki, gámubihás később aláhelyter. Mivel, hogy eltelt már a 24 óra, a hús sütése óta, igaz, hogy ez hogy hús és a tej az együtt, az egy tréfli dolog, de valaki azt mondja, hogy ezt is abba a kategóriába számítjuk be, amit előbb említettünk, vagyis nem tiltott ízlet magába, mert tóra értelemben, hogyha eltelt már a 24 óra, akkor az már nem olyan intenzív íz. Tilos persze rántott sajtot sütni ebben a húsos serpenyőben, de azért mégis enyhébb dologról beszélünk, mint abban az esetben, amikor nem telt el a 24 óra. Tehát ebben az esetben gám hú, bikrál, kisebb alá hételve, én cekli bunkerilák, szóval nem kell felhevíteni így parázsra, vagy egyéb tüzes eszközzel ezt a serpenyőt, hanem elég lesz kiforrázni, tehát beletesszük mondjuk a nagy forró fazékba, ahogy előbb mondtad pontosan, bár beárnósítázó. Ennek a részletei ki vannak fejtve fent ebbe a perekbe, tehát második fejezetnek a 5-6-7 hévabzájn széfjeiben. És ez a halakha, tehát tényleg nem kell ezt a, ha eltelt a 24 óra, akkor nem fog kelleni ezt a serpenyőt kiégetni, csak elég lesz kiforrázni. Hogyha egy olyan edény, ami tiltott tisztet magába, tehát tréfliszt, sütés vagy kisütés által, akkor csak olyan esetben kell kiégetni belőle azt a az ízt, amikor be homa est, tehát tűzforró volt, amikor magába vette ezt a tréfli ízt, vagy ó, behom klír is sonha medálás, vagy legalábbis olyan meleg volt, nem is tűzforró volt, de legalább olyan meleg volt, mint egy tűzön álló fazék. Tehát klírison az a fazék, amiben készül az étel a tűzön. A valimnél de szliáve fiabakom klírison se én a medálás, de hogyha ennél alacsonyabb volt a hőmérséklet, még pedig annyira, hogy ami megfelel egy olyan fazék hőmérsékletének, amit már levettünk a tűzről, még akkor is, hogyha arról a fazékról beszélünk, ami a tűzön volt, de már levettük a tűzről, és ekkor ilyen szinten vett magába ez az edény tréflészt, akkor ezt is elég lesz kiforrázni. Tehát úgy kaseroljuk ki, hogy betesszük a forró vízbe, úgy, ahogy előbb mondtad, és nem pedig nem fog kelleni felhevíteni ezt az edényt tűzzel. Kérdebb járul lehet perek, alef széfim délvelt.
Ez pedig fentebb az Alef fejezetnek a Dát és Hé pontjában van kifejtve. Hogyha van egy sütő, amiben sütöttek, mondjuk tepsiben vagy nyáson, tréfli dolgokat, tehát konkrétan macskát grilleztek a sütőben, van ilyen, a Kínában szoktak ilyeneket enni, vagy mondjuk denevérsültet csináltak, akkor afsák kriha fiáciátszik lenni bunha munkbe, kolofenkli tarulácmó, de ebbe libunkál. Bár amiben az a tepsi, amiben sült, a macska sült, az libun hamur kell, tehát nagyon az magasabb szintű fölhevítés, olyan szintű, tehát a hogy fatogzanak ki belőle a szikrák, stb. Fel kell, vagy lángszoró, vagy végigmegy vele valaki. Ez vonatkozik a tepsire, vagy a nyásra, de az a sütő, vagy kemence, amiben volt a tepsi, vagy a nyárs, azt az alacsonyabb szintű, annak az alacsonyabb szintű hevítés elég lesz, amit még korábban ugye tanultuk, hogy ez azt jelenti, hogy olyan szint, hogy hozzáérintesz egy szalmaszát, akkor az megperzselődik, nem kell, hogy szikrák patogzanak ki belőle. Tehát miért kell alacsonyabb szinten felhevíteni magát a sütőt? Mert olyan esetről beszélünk, amikor a roston sült, vagy mondjuk tepsiben sült, ez a macska sült nem ért hozzá a sütőfalához, és nincsen tanul balai szurák, vagyis az a tiltott tíz, tehát tréfliz, amit magába vett a sütő, az csak a párának az eredménye, tehát ott hevült a sült macska, és annak a párája bepárolgott, és lecsapódott a sütő falára, amúgy teljesen tréfli, ez az íz, de azért nem olyan erőteljes volt ez a dolog, mint hogyha konkrétan betették volna, mondjuk hozzáért volna a sütőfalához. Ó, mert most kincs ez a bumjai szúr, vagy mondjuk ha grillezték, akkor lecsöpögött belőle, és ez, amikor lecsöpög, az is, azt is elég lesz ilyen alacsonyabb szintű felhevíteni, és nem kell, hogy a szikrák patogzanak. Ki ott, azt hiszem, amikor itt csöpög le, akkor a mire a sütőfalát éri, vagy az alját, az már valamennyire kihűlt, tehát nem olyan forró, mint hogyha hozzáért volna maga. Tréfi dolog. Egy olyan edény, ami sütés által húsízt vett magába, és még nem telt el 24 óra hús sütése óta, és most tejet főztek ebben az edényben, akkor ezt az edényt úgy kell kikaserolni, hogyan kell kikaserolni, megoszlanak a vélemények a bajszakok között. A Primegadim szerint, bár az edény tiltottá vált, lett, a Nesar Al-Yedei Bishul Ahalav, a tejfőzése által, de holofen céglásra libun hamur. Mégis ki kell kaserolni libun hamur, és a legszigorúbb, ez a szikrapattogzós szintű felhevítésekkel eltávolítani belőle a bevett ízt. Hát ugye, még egyszer, ugye 24 óra nem telt, akkor ez még nagyon intenzív benne ez az íz. És igaz, hogy most a tejet csak főzték benne, és nem sütötték, és aztán nem olyan magas hőfok, a tej főzés az mondjuk csak 100 fokig ér el, mégis ki kell égetni belőle. Miért? Mert a tej, ami most elnyelődik ebben a fazékban, fazékfalában, azt a hús ízt, ami benne van a edény falában, azt
tiltottá tette, tehát eltréflizte. Kívánsába szárni vlábe hol, be kribe derek, szlieva fia, mivel a hús íz ilyen erő magas, tehát ilyen erőteljes módon, tehát sütés által ivódott bele az edény falába, szlieva fia, ilyen se láfritó, nem lesz elég forrázás által kivel nem fogjuk tudni forrázás által ki eltávolítani belőle a húsízt, hanem ilyen erőteljes hevítésre van szükség. Valaki azt mondja, hogy nem kell felhevíteni ezt az edényt acélból, hogy legsőbb kérdezőbb a libún, hogy kikasaroljuk, nem kell úgy felhevíteni, de legsőbb legalább elég lesz forrázását, tehát a víz forró víz által kikasarolni. Miért mondja ezt, aki ezt mondja? Majd később ki lesz fejtve, ennek a könyvnek egy későbbi pontjában, itt és itt. De meg kell bezelágsír, a kol, a kli, bergala, lojpsid. Hogyha valaki mégis könnyít a dologon, könnyebb véleményt, enyhítőbb véleményt követ, mégpedig, de meg kell bezelágsír, a kli, bergala, hogy mégis forrázás által fogja eltávolítani ilyen edényből az ízt. És mondja, hogy lohipszit, nem ér kár azt az embert, aki tehát így halakkus értelme. Tehát nem egy tréfi dolog, amit választott azáltal, hogy vízzel forrázza. Ki van kire hagyatkozni? Szóval nem a világ vége. Hogyha fordítva történt a dolog, vagyis az edényben tejet főztek, és még a tejfőzése után nem telt el a 24 óra, utána, és akkor sütöttek benne húst, vagy nyárson, vagy tepsiben sütöttek benne húst. Celú ó a fúbba baszár, beoffenze, pasút, uvarul, se lótta illa, krizet. Ennek az edénynek, mondjuk ugyanről az edényről beszélünk, tehát mondjuk egy tepsiben valaki tejet főzött, vagy lehet fazék is, vagy lábosban valaki van, akkor tejet főzött, most pedig ebben sütsz ki húst, nem te, valaki más, akkor nem lesz elég ezt az edény vízforralás által kikasarolni, hanem szükség lesz arra, hogy szigorú módon, tehát az erőteljesebb módon hevítsük föl, tehát olyan módon, hogy pattogzanak ki belőle a szikrák. Mi ennek az oka? Mert támlezem is umse kisett szó le, hogyha valaki sőt, vagy kisőt húst, akkor a hús ne szárabba szár, miért elédét támak halápsin felett ünnekli. Az a tejz, ami kicsapódott most azonnal ebből az edényből, amikor elkezdték melegíteni, miért ne szárabba szár, akkor ez a hús azonnal eltréfliződik, azáltal az íz által, tejz által, ami most távozott az erényből. Kíváncsi kelljen, és mivel, hogy ez így van, ha rézek, le, o febbaszár, iszúr bikli, akkor ez olyannak számít, hogy ez az ember, aki ez most végzi, tréfli húst süt. Se én le klihek, se ela, belibuhamon, mert úgy lehetett volna csak kikasolni ezt az edényt, hogy felhevidik nagyon erősen. Igen. Perekjük dalad, és egy új fejezet következik. Időben hogy állunk? Még egy... Még nem írja. Jó, még igaz. Igen, még pont ugyanennyi van hátra. Ja, jó, oké, akkor minden rendben. Akkor kvárniket álnyomára szírtuk, a kicsus, tehát ennek a könyvnek, amit most tanulunk, az első részében, és már írta a szerző, a Pfeiffer, hogy se din kavuske mússál. Van egy olyan alapelv, hogy a kovászolás, vagy kavus, az főzésnek számít. Akkor mit értünk ezzel, hogy pontosabban
határozunk meg, nem pont kovászolás, tehát kavus az mást is jelent. Azt jelenti, hogy valamit beászottunk valamibe 24 órára, és még ha akkor is, hogyha semmiféle hőről nem beszélünk, ez a 24 órás hulladékban való lét, ez elég arra, hogy az ízt átadja. Nem tóra értelemben, ez nem fog számítani földésnek, de mégis ízátadódás meg fog történni hő nélkül, vagyis olyan, mint a főzés lenne. Lone már rakbeleke beoklin, ela aflege beoklin. Ez az alapelv, hogy ez az áztatás olyan, mint a főzés lenne, ez nem csak az ételre vonatkozik, hanem az edényekre is vonatkozik. Ez mit jelent? Hogy egy olyan edény, amiben valaki beáztat, benne áztatott, valamilyen ételt, akkor ez, hogy benne áztatta 24 óráig, az azt eredményezi, hogy belemegy ebből az ételből az íz az edénybe. Például, hogyha valaki van, azért mondjuk uborkát, vagy akármilyen zöldséget áztattál vízben, legyen sós, vagy recetes ecetben, vagy valamiben, akkor ez az edény is kap ízt ebből a benne áztatott dologból, minthogy a főztél volna benne. Ezért egy olyan húsos edény, amiben tejet áztattak, tejet tároltak 24 órán keresztül, akkor azt fogja eredményezni, mi az, hogy ott áll benne 24 órán keresztül, hogy a tejíz a fazék falaiba bele fog ivódni, de teljes vastagságában, tehát a fazék teljes vastagságába beleivódik a tejíz, és ezért, és vehen kli halavi, csak vásbóba szállt, és szintén, hogyha egy teljes ételben valaki húst áztatott, vagyis vizet tett bele, mondjuk, és beletett húst a fazékba, vagy nem feltétlenül a víz, lehet más folyadék is, és ez a víz, vagy egyéb folyadék 24 órán állt ebben a fazékban, akkor bele fog menni a hús íz a fazékba, a kriya halavi, a teljes fazékba, mint száha, korba, lua, vida szár, halav, jachat. Akkor ebből mindaz fog következni, hogy ebben az edényben be van ivódva a egyszerre a tej is és a hús is. Ashak visám, avliá, etzám, halám, bár akkor is, hogyha tehát ez az áztatás a tejízt, vagy a húsízt bevezeti, bele itatja az edény falába, be koldófen, ha kri meber lehet echad lesenni, az edény falának a teljes vastagságába beleibódik, teljes vastagságban, be kolofenzel, be makom, se bohajták, és át a falában. Ez olyan eset, amit most mondtunk, ez olyan esetekben mondjuk, amikor se bohajták, a tejáztatás, vagy a húsáztatás, tehát tejet áztattunk, vagy húst áztattunk, ha le mála minden, akkor a sikavásbó, a baszár, ó, a halav, én lávliá műpápát klál. Levlem műpápát. Tehát, mikor ez kolzebben a kom, se bohajtál, kisetet. Ez, hogy a vizet, tehet, hogy húst áztattak, de még egy dolog, a vármele mála minden, a kom, azon a felül, ahol... 9,5 perc. Igen, köszi. Azon a felül, a helyen felül, a Málaminám a Kopsik kavásból, azon a helyen felül, ahol ázott benne a tej vagy a hús, én lávliában felpátkál.
Azért van különbség a igazi főzés és e között, amiről most beszélünk. Hogyha van egy fazekunk, amiben valamit főzünk, akkor a hő miatt beleivódik, még olyan szinten is, ahol a faj, tehát a folyadék szintje fölött is, tehát mondjuk idáig van benne a tej a fazékban, és felforraljuk a tejet, akkor ez szint fölött is bele kerül valamennyire a tej, de ha csak áztattuk a tejet, akkor nincs erről szó, tehát a száraz részében nem kerül bele tej íz. És hol most egy nagyon hosszú pont jön, akkor hosszú, mint a többi, akkor találkozz legközelebb, akkor vagy még. Zoli, jó? Hát, hogy lehet. Úgy látom, hogy ez egy hosszabb, mint a többi. Nem biztos, hogy lehet érni, mert meg fog szakadni. Igen, 10 percben nem fél bele, akkor igen. Hát, már kevesebben. Akkor jó, hát akkor addig is jó, hogy vált a húshoz meg a tejhez, csak ne együtt. Megfelelő idő. Itt Izraelben meg a hús is pár be. Igen, kérdezzetek. Itt még a hús is, meg a tej is pár be. Ja, hát olyan is van. Igen. Egyébként tényleg ez is egy kérdés felmerül, hogy lehet-e, hogy gond-e az, hogy valaki ilyen dolgokat fogyaszt, hogy mi látják, hogy mondjuk tejet főz húsra, és közben nem is. Ugye régen nem volt ilyen sok ilyen párve dolog, ilyen műtel, meg műhús, és akkor konkrét például, ami a régi halakha könyvekben is, más Shulchan Aruchban is, az a mandulatej, és akkor ha mandulatejet használ valaki a hús főzéséhez, akkor tegyen oda mandula a leveleket, meg hogyha vért használna, és halvérről van szó, ugyebár a halvér az kóser, akkor meg halpikkelyeket tegyen oda. Ez a, hogy oda teszi a halpikkelyeket, vagy a mandula levelet, vagy mandula nem tudom miért, héját, ennek megfelelhet az is, hogy valaki egy táblát tesz oda, nem kell, hogy ténylegesen konkrétan a halpikkelyet tegyen a vérbe, a halvérbe. Nem tudom egyébként, hogy manapság, hogy valaki iszik-e halvért, nem tudom milyen az íze, hogy megéri, de minden esetben. Szóval oda lehet tenni táblát, az is jó, vagy ott van a cédula, hogy mondjuk ez egy párvetej, és meg az is fontos tudni, hogyha egy teljesen tudott dolog, nem olyan ritkaság, mint régen, akkor ez talán nem is kell. Főleg, ha valaki, azt olvastam mai halakha könyvekben, hogy ha otthon vagy saját családi körben, tehát nem vered nagy dobra, akkor nincs gond, de vannak rabbik, akik ajánlják, hogyha tömegét, tehát ilyen nagy egy tömegétkeztetésről van szó, vagy étteremről, vagy egy nagy esküvőről, tehát sok ember látja, akkor nem ajánlatos, talán legalábbis egyesek szerint, hogy látszólag valaki teljes és húsos ételkeverékét tegye, de mondjuk elvileg akkor is segít, hogyha kiteszi a táblát, vagy ott van a teljes doboz előtte, és akkor látják, hogy ez nem is igazi tej. Egyébként, ha jól emlékszem, ha csak annyiról van szó, hogy te most húsos vagy, tényleg húst ettél, akkor utána, vagyis nem vele egyszerre, nyugodtan ihatsz ilyen párvetejet, akkor nem, akkor azt hiszem, már nem kell attól tartani, hogy valaki téged lát, és azt hiszi, hogy te most tejet iszol hús után, és pedig nem is. Szóval ilyen... Mikha, mai világban tudott dolog, hogy ez párvetzők. Igen, ezek már. Nem úgy, mint mondjuk 100 évvel ezelőtt. Igen. Akkor még nem is volt. Hát volt, például ez a mandulatej, ez már a mandulatej szerepel konkrétan a Shulchan Aruchban is. Hát nem volt, de szerintem akkor még nem volt ilyen, hogy mondjam, olyan, hogy bemész a makkoletbe és veszel egy hát igen, dobozzal. Az ABC-be, hát igen. De úgy tűnik, hogy a mandulatej már létezett 500 éve is. Nem tudom, milyen volt, hogy nézett, de gondolom, ha hasonlított a tejre, nagyon ezért kellett előírni, ezért... Hát a szójatej is, abban is van mindenféle. Igen, igen. Ja. Csak az nagyon rossz íze van, finoman szólva. Aha.
Jó van. Még... Na, skaja. Sziasztok akkor. Köszi. Sziasztok. Skaja, Mikha. Sziasztok. Sziasztok.